megy. Üdvözlök mindenkit, én vagyok Gordon Ramsay, és most fogom átvenni az új konyhám fölötti irányítást. Amit látni, visszamocsok itt minden, és kibaszottul rendet fogok itt csinálni. Világos? Ne röhögjél! Nem jön, nem jöttek. De beülök. Csak még meg kell várnunk a volt tulajt. És utána elszabadul a pokol. Fuck you, bassz meg, mire várjak még? Én vagyok Gordon Ramsay, kurva ne életbe! Ne kamerázz engem, oda kifelé kamerázzál! Oda nevetlen szó történet. Hát ez 2 perc, 1 perc körülbelül. Már a felvezető szöveg megvan. Veszed? Jól van. Na akkor ezen itt a konyha, kibaszott nagy kupladáj van, és ki kell tartani minden barnál. Fuck you! Nyugodtan abban az irányban. Itt pedig látható, hogy szeretődök a kolbászt, de nem egészen higiénikus késekkel. Kérlek, takarítsd el, jó? A faszom van itt, baszki! Hát kibaszott fasz! Őket kameráz, bassz meg, milyen mocsok van itt? Fuck you! Fuck you! Söpörször ezt a poszt! Nem érdekel, mi van itt? Szakaríts ki! Itt pedig látszok, bassz meg! Leomlott a csempe, bassz meg, és nem csinálják meg! És nekem milyen konyhába kell jönnöm főzni, bassz meg! Mi ez itt? Fuck you! Itt mosogatnak. De nézzük már meg ezt a mosogatót, bassz meg! Ez meg, te mit szólsz hozzá? Ez egy szalapszal, bassz meg! Én Gordon Ramsay ide jövök, bassz meg! És nincsen kitakarítva. De elmennek a picsába, bassz meg, elhatom a helyét helyet. Kihívom az ATS, bassz meg, nem tudunk nem szórakozni. Na jó, de mi legyen, Ági? Mit mondasz? Átengedjük őket? De? Muszáj lesz, mert Máté azt mondta. Nem szabad. Na jó. Na akkor mi legyen? Befejeztük, hogy még kiabáljunk egy sort? Kiabálj. Nincs kedvem, bassz meg, jó? Lebasszam már mindenki. Na, én most búcsúzó Gordon Ramsay voltam. Fuck you!